Itthon vagyok, apám portáján újra az udvaron. Az ablakból por jog rám. Napfény süt a fal tövén, csönd kárál. Kilométerekre fehérlő kismenyasszony, a hosszú ökörnyál halk vonulását is hallom. Tudom máig a neszek rejtek helyeit, és a kerék ugratós úton megismerem messziről, mint valamikor a szomszéd faluszagot. Nem idegenedtem el innen, amere eső után víz áll a nyulak fészkén, s gajak kapják el a madarakat, ahogy jönnek a magasból hazafelé, s ahol otthon vagyok, mint már felnőtt korom mindennapjaiban, s annyi szuszoktató gondjában e hold vakablakos országnak merészségem is van még annyi, mint régen, mikor még a vágyak a kehes kéményről akartak elszállni velem. Őrzöm minden erőm, dühöm, amivel a szeleket, viharokat, szőrén megülöm. Ajtóm, ablakom hiába nyikordult bele sokszor, ahogy nyomorogtattak vad keserűségek, bántások, karót megtántorítók. Hiába nehezkedtek rám téglák, vasak, s hajszoltattam a múlt legaljain a nyakigérő dagadó sarakba, bele a nagy szélbe, fölcsapódó tenger szántásokba. Most erre menjek, most arra, küldjem ki a csutkás halomra tűzre valóért a kosarat, a liba legelőtt messzebb hajtsam. Mindent kibírtam, pihegő hőséget, jószágetető havas hajnalok förgetek idegét. Sivatag éveken át döcögő vágányokon a száz kilométeres bumlizásokat, szorításomat a szélekre, perifériák csöndjébe, a föld háta mögé. A messzire evickélő vizek kitartása bennem, reményem a gyökeret verő fáké. Szívóság fogódzója kezemben, markolja szorításom látom tekintetem, kint leskődik a korhadó dombon. Állok apám portáján, az udvaron, messze negyven éven, szálló madár meteorraj, hamvad el, tűnik el a szélben.